A vihar tépte fák közt lényünk átlényegül, s ordító felnőtt lelkünk alvó gyermekké csendesül. Valami moccan ott legbelül, a mozdulatlanságon is keresztül. Valami felhevül, apró léptekkel megkerül, s agyam legrejtettebb zugába menekül. Egy hangulat, egy mozdulat, egy félbeszakadt gondolat, egyiket sem követi már akarat. Láztalan betegség ez, út, mely emlékekkel kikövezett, valóságból kiközösített, mégis oly nagyszerű, mint a réten pompázó fű, melyet senki sem ültetett, de ösztönösen öleli magához az életet. Én téged ölellek, s míg karjaimban pihensz, angyallá becézlek. Akkor is, ha néha nem vagy az, ha kétfelé minne minket a tervező gondolat, ha akarsz, s ha nem akarsz, elmúlik minden, ha testeddel betakarsz. Fura kis játék ez a percekkel, a tőled kapott örök idővel, s a belénk alkotott lehetőséggel. A vihar tépte fák közt lényünk átlényegül, s egyetlen nagy emlékké csendesül, mely nem szól másról, csak rólad s rólam, mint törött hegedűn az utolsó szólam. Ha lépteim tompán kopognak majd a sír felé, ezt tartom a vigyorgó halál elé. Válogasson, kutasson, s ítéljen. Vaj miért, kiért, s hogyan élt?